Sziasztok srácok, ebben a videóban a barátommal fogok játszani. Most ő nem tud beszélni, de indítjuk el a játékot, azt mondom. Triót fogunk menni. De nem lesz. Szerintem túl easy lesz a meccs. Szerintem túl easy. Mert... hagyjuk. Igen, hagyjuk. És baj. Nem baj. Szerintem ez egy ilyen hackerséges intelligenciás ember. Ez lesz ez a videó. Hoppa, gyártunk! Fú, de nagyon rosszat nyitottunk, de nem baj. Egy kicsit elmentem egy kicsit időre, mert lelagolt az egész gépem. De haladjunk, mert I'm ready. Akar readizni? Eventet akar. Látani, oké. Na, offline van, nem baj. És ez ennyi lett volna ez a videó, sziasztok!